A sok repkedés után itt az ideje, hogy megmutassam, milyen drónt használok a videóim készítéséhez. A kicsomagolást 2018. januárjában rögzítettem, de nem hinném, hogy azóta sok minden változott volna. Szóval lássuk, mit rejt a DJI Mavic Pro Flymore Combo csomag. Ahhoz képest, hogy mennyi mindent tartalmaz a Flymore Combo, egy meglepően kisméretű dobozban érkezik, szóval nem csak a drónt tervezték meg jól, hanem a csomagolását is, kihasználva az összes létező helyet. A csomag 31,5 cm széles, 24,5 cm magas és 15 cm mély. A kisméretéhez képest elég nehéz, majdnem 4 kilót nyom. A doboz tetején találsz egy fogantyút, szóval akár hordtáskának is használhatnád, amit viszont nem javaslok, mivel sima kartonpapírból van. Amúgy is jár hozzá egy külön erre a célra szánt hordtáska, sokkal kisebb méretben. Emellett annyira gyönyörű a csomag, hogy nekem nem lett volna szívem tönkretenni, még akkor is, ha ez volt a legelső dolog, amit megtettem. Szóval legyél óvatos a kibontásnál, nehogy úgy járj, mint én. A szakítás nélküli kibontáshoz először a fogantyú feletti két fület kell felhajtani, majd szép lassan lehúzni a borítást a dobozról. Nem adja meg magát egyszerűen, szóval tényleg legyél óvatos. Ne erőltesd, ha nem akarod elszakítani. Ha sikerrel vetted az akadályt, akkor jöhet a kicsomagolás lényegi része. A doboz felnyitása után először a hordtáskát fogod látni. Ahogy közelebb emeled magadhoz, egyből megcsap a nagyon jó új illata. Már első tapintásra nagyon strapabírónak tűnik, szóval hosszú ideig ki fog szolgálni, és a drón is biztonságban lesz benne, amit a másik oldalon a fedőszivacs eltávolítása után találsz meg. Őszintén szólva az első benyomásom az volt, hogy ez sokkal kisebb és könnyebb, mint gondoltam. Igen, jól látod, a felső propellerek nincsenek felrakva, ezt neked kell megtenned. A három aksi közül az egyik a drónban van, a másik kettő pedig a dobozban. Szedd ki a drón alatti újabb réteg védőszivacsot, ez alatt találod a pótakkumulátorokat. Mindegyik aksi 25 és 50% közötti töltöttséggel érkezik, de formázni nem kell őket, elég simán feltölteni mindegyiket. A doboz ezzel kiürült, a többi tartozékot a hordtáskában fogod megtalálni. A táskának, ahogy korábban is mondtam már, nagyon masszív érzete van. Biztos tudod, hogy mire gondolok, nem egy prémiumnak szánt, de igazából gagyi kínai vacak, hanem valóban kiváló minőségű. A külső zsebekben nincs semmi sem, de ez nem azt jelenti, hogy később ne rakhatnál beléjük bármit, elég jól bírják a gyűrődést és idővel sem tágulnak ki. A többi tartozék csak a táska kicipzározása után válik láthatóvá. A felső cipzáros részben találod meg a távirányítóhoz szükséges kábeleket külön műanyag zacskókban. Aztán legfelül lesz a táska pántja, amit én még sosem használtam, de lehet, hogy neked hasznos lesz. Szintén megtalálod a távirányító töltéséhez szükséges kábelt, illetve a tápkábelt, ami egy tépőzáros szalaggal van rögzítve. A drónt én Kínából rendeltem, ezért a dugó nem európai szabvány, de kaptam hozzá átalakítót is, amivel gond nélkül használható. A csomag alja fele haladva megtalálod az autós töltőt, ami nem moduláris, a vezetékek fixek rajta, illetve a sima töltőt, aminek a tápkábele cserélhető. A másik zsebbe találod a távirányítót, aminek a karjait egy vastag szivacs védi. Ahogy látod, elég szépen tükröződik. Mindezek alatt van a külső akkumulátoradapter, ami teljesen más, mint gondoltam, hogy lesz, de erre is visszatérünk még egy kicsit később. A belső zsebekben az utolsó tartozék a töltéselosztó, meg pár nedvesség megkötőtasak. Ha tisztában vagy a Flymore Combo tartalmával, akkor valószínű hiányolod a plusz propellereket, amiket az első cipzáros zsebben találsz meg egy kartonlapba belefűzve, ami segít a rendezett tárolásban is. Ennyi a táska tartalma, meg is van az összes kiegészítő, ami a Flymore Combóval jön. Most nézzük meg a kapott tartozékokat egyesével közelebbről. A töltőkábel elég kicsinek tűnt elsőre, csak 120 cm hosszú, de ez még sosem okozott problémát nekem. Az aksik töltése elég egyértelmű, csak csatlakoztatni kell őket a hálózati töltőhöz. Az autós töltő ugyanez, leszámítva persze a szivargyújtós csatlakozót. Sajnos a külső akkumulátoradapterrel nem tudod a Mavic aksiait tölteni, egyszerűen nem lenne meg hozzá a kellő áramerőssége egyik powerbanknek sem. Pont fordítva működik, a drón aksijáról tudsz tölteni tetszőleges USB-n áttölthető eszközt.
Elsőre ez hülyeségnek hangozhat, de mindössze 25%-os töltöttségű aksival fel tudsz tölteni egy iPhone 6-est, vagy a drón távirányítóját is teljesen. Mivel 25%-kal már amúgy sem nagyon repkedsz, ezért ez így tökéletes vésztartaléknak. Az elosztóhoz a töltőt az alján keresztül tudod csatlakoztatni. Ha sikerült, akkor akár 4 aksit is tölthetsz vele, viszont sajnos egyszerre csak egyet. Ez azt jelenti, hogy először a legjobban feltöltöttet fogja 100%-ig tölteni, aztán a második legtöltöttebbet, és így tovább. Természetesen az lenne a legjobb, ha mind a 4 egyszerre tudna töltődni, de sajnos ezt nem támogatja ez az elosztó. Ahogy a többi tartozék is, úgy a távirányító is nagyon prémium minőségű. Hajtsd ki az alsó karokat, ide tudod berakni a telefonod vagy a kisebb méretű tableted. A benne található kábelt kicserélted az eszközödnek megfelelően, Lightning kábel kell a régebbi Apple termékekhez, ezzel érkezik a távirányító, Micro USB a legtöbb androidos telefonhoz, és USB-C a legújabb telefonokhoz. A távirányító karok strapabíróak és rugósak, ha elengeded őket, egyből visszaugranak középre. Az antennákat felül tudod kihajtani a hatótávolság maximalizálása érdekében. Most, hogy megvolt a kicsomagolás, mérjünk még egy párat. A drón maximális magassága 42 cm, a maximális szélessége pedig 49 cm. Ez elég nagynak tűnik ahhoz képest, hogy milyen pici a drón, amikor össze van hajtva. Ez azt is jelenti, hogy legalább egy 50x50 centis hely kell csak ahhoz, hogy egy helyben lebegjen. A drón súlya aksival együtt 756 g, amiből az akkumulátor önmagában 238 g-ot tesz ki, de azért ez nem egy elviselhetetlen súly. Szóval ez minden, amit a DJI Mavic Pro Flymore Combo csomagjában találsz, elég jól néz ki így kirakodva. Ha kedvet kaptál hozzá, akkor javaslom a DJI hivatalos áruházát, lent a leírásban megtalálod a linket is. Nem sokára azt is megnézzük, hogyan kell összeszerelni és felkészíteni a drónt az első repülésre. Ha most találkozunk először, akkor ezen a csatornán drónokkal kapcsolatos videókat találsz, nem csak ilyen technikait, hanem tényleges rövid filmeket is egy-egy nevezetes helyről vagy eseményről. Ha érdekelnek ezek a dolgok, akkor érdemes feliratkoznod, hogy értesítést kapja a következő részről is. Ha tetszett a videóm, lájkold vagy oszd meg, hogy más is értesülhessen róla. Kövess Instagramon és Facebookon, ha érdekel, hogy mi mindent csinálok még. Köszi, hogy megnézted, hamarosan újra találkozunk.